Good evening, everyone. Jó estét kívánok mindenkinek! My name is Prachar. I'm from Australia, and I'm here this evening to share with you some feelings about the subject of meditation. Pracharnak hívnak, Ausztráliából jöttem, és ma este azért vagyok itt, hogy megosszam néhány érzésemet a meditációval kapcsolatban. And I'm very grateful to Emisha, who will be translating into proper language. És hálás vagyok Emesének, hogy rendes nyelvre fordítja az előadást. So meditation is self-discovery. A meditáció önfelfedezés. Meditation is the exploration of our spiritual heart. A meditáció a spirituális szívünk felfedezése. And because the heart is the center of music, I like to start with a song. És mivel a szív a zenének is a központja, egy dallal szeretném kezdeni. As human beings, we all have a sense that we are somehow incomplete. Emberi lényekként mindannyiunknak van egyfajta érzése, hogy bizonyos értelemben nem vagyunk teljesek. We all feel that somehow we are missing something. Mind azt érezzük, hogy valamilyen formában hiányolunk valamit. That there is more to life than what we are presently experiencing. Hogy több is rejlik az életben, mint amit jelenleg megtapasztalunk. That we can somehow be better. Hogy valamiféleképp lehetünk jobbak. That we can somehow achieve more, or realize more, or discover more of life. Hogy valamilyen módon többet érhetünk el, vagy többet ismerhetünk fel, vagy fedezhetünk fel az életben. The problem is, we don't know what we're looking for. A gond csak az, hogy nem tudjuk, hogy mit is keresünk. And in the beginning, we don't need to know what we're looking for. És kezdetben nem is kell tudnunk, hogy mit keresünk. All we need is that inner cry. Semmi másra nincs szükségünk, csak erre a belső sírásra. That inner yearning to continually transcend. Erre a belső vágyakozásra, hogy folyamatosan túlhaladjuk magunkat.
meditation is the art of continual self-transcendence. A meditáció az állandó öntúlszárnyalás művészete. So let us step back and ask two very basic questions. Lépjünk hátra egyet, és tegyünk fel két nagyon alapvető kérdést. The first question: what do we really most need in life? Az első kérdés, hogy mi is az, amire valóban legnagyobb szükségünk van az életben. And the second question: where can we find it? A második kérdés pedig, hogy hol találhatjuk meg. But before we come to those questions, let's start with a simple meditation exercise. De miután kitérnénk ezekre a kérdésekre, kezdjük egy egyszerű meditációs gyakorlattal. The first thing is, how do we sit? Az első kérdés, hogy hogy ülünk. You're all demonstrating. As soon as I ask that question, everyone. Mindenki nagyon jól bemutatja. Ahogy felteszem a kérdést, rögtön mindenki elhelyezkedik és kihúzza magát. Everyone sits up straight. Mindenki kihúzta magát. Why is it important to sit up straight? Miért fontos, hogy egyenesen üljünk? Is it to do with the breathing? Talán a légzéshez van köze? Is it to do with the energy channels? Vagy az energiacsatornákkal? Is it just to be more comfortable? Vagy csak, hogy kényelmesebben érezzük magunkat? Remember that meditation always has to be practical. Ne felejtsétek el, hogy a meditációnak mindig gyakorlatiasnak kell lennie. It's not theoretical. Ez nem egy elméleti dolog. Meditation has to work. A meditációnak működnie kell. So let's do a little experiment. Csináljuk egy kísérletet. Put your elbows on your knees and your head on your hands. A könyököteket támasztátok a térdetekre, és a fejeteket a kezetekre. As though you were saying, I am so depressed. Mintha azt mondanád, hogy nagyon le vagyok sújtva. And now, sit up straight. Most üljetek fel egyenesen. I'm sure you'll agree that when you are sitting up straight, you feel more alert. Biztos vagyok benne, hogy amikor egyenesen ültök, akkor sokkal éberebbnek érzitek magatokat. And more in control. És sokkal inkább kontrolláljátok a helyzetet. Yes or no? Így van? Good. So that's why we sit up straight. Tehát ezért ülünk egyenesen. Because in meditation we have to be alert and in control. Mert a meditációhoz ébernek kell lenni, és uralni kell a helyzetet. When we are lying down, we are not alert, so we cannot meditate. Ha fekszünk, akkor nem vagyunk igazán éberek, tehát nem tudunk meditálni. But you don't want to be stiff like a tin soldier. De nem akarunk merevek lenni, mint egy ólomkatona. Good. So just imagine that there is a thread from the top of your skull to the ceiling and you are just
dangling from this thread. Tehát képzeljétek el, hogy a fejetek tetejétől van egy zsinór a plafon felé, és hogy ezen a zsinóron lógtok. Then you will find you will be automatically aligned very straight. Ha itt tesztek, akkor meglátjátok, hogy automatikusan nagyon egyenesre rendeződtök. And you will be relaxed at the same time. És ugyanakkor mégis ellazultak lesztek. So that's the posture. Hát ennyit a testtartásról. In this exercise we will do two things. Ebben a gyakorlatban két dolgot fogunk csinálni. We will breathe Lélegezni fogunk, and we will count. és számolni. Simple? Egyszerű. It's simple, but it's not easy. Egyszerű, de egyáltalán nem könnyű. The difficult part is we do not do anything else. A nehéz része pedig az, hogy ne csináljunk semmi mást. All our thoughts, all our focus will be only on breathing and counting. Minden gondolatunknak, minden figyelmünknek a lélegzetre és a számolásra kell fordulnia. No thinking about tomorrow's breakfast. Nem gondolunk a holnapi reggelire. No thinking about the holiday in Bali. Nem gondolunk a bali nyaralásra. Only breathing and counting. Csak a lélegzetre és a számolásra. So, for this exercise we'll close our eyes. Ehhez a gyakorlathoz behunjuk a szemünket. And you're going to choose a number that will be comfortable for you to count up to slowly as you breathe in. És választatok egy számot, ami kényelmes számotokra ahhoz, hogy elszámoljátok addig, miközben belélegeztek. And then count to the same number as you breathe out. És ugyanennyi számolással lélegeztek ki. We're breathing in and out through the nostrils. Az orron keresztül lélegzünk ki és be. Very calm, very slow, very controlled. Nagyon nyugodtan, nagyon lassan és nagyon kontrolláltan. Now the number you choose doesn't matter. Az, hogy milyen számot választotok, az teljesen mindegy. We're all different. Mindannyian különbözőek vagyunk. For one person, it might be comfortable to count up to 3. Lehet, hogy az egyik embernek 3-ig kényelmes elszámolni, And somebody else, 23. valaki másnak meg esetleg 23-ig. Find the number that works for you. Találjátok meg azt a számot, ami nektek kényelmes. And you're only focusing on the counting and the breathing. És csak a számolásra és a légzésre figyeltek. Okay. Music, please. So as I count, my number is 5. I'm breathing in and counting 1, 2, 3, 4, 5, and then breathing out. 1, 2, 3, 4, 5. Tehát nekem az 5-ös szám a kényelmes, úgyhogy 5 számolásra lélegzek be, és ugyanúgy 5 számolásra lélegzek ki. Nothing else exists in the universe, only your breath and your counting. Az egész világ mindenségen nem létezik semmi más,
csak a lélegzeted és a számolásod. Make the flow of your breath absolutely even, controlled and calm. Tedd a lélegzeted áramlását teljesen egyenletessé, ellenőrzötté és nyugodttá. Your breath represents your very life. A lélegzeted magát az életedet jelképezi. So when you focus on your breath, you are focusing on the essence of your being. Tehát, amikor a lélegzetedre fókuszálsz, akkor a lényed leglényegére figyelsz. Your breath is the only thing that really matters. Everything else is unimportant. A lélegzeted az egyedüli dolog, ami valóban számít. Minden más lényegtelen. Any other thoughts or distractions which occur to you while you are doing this exercise, just immediately dismiss them. Let them go and return to the counting. Bármi más gondolat vagy zavaró hatás ér, azt egyszerűen azonnal dobd el, és térj vissza a számoláshoz és a légzéshez. Feel that deep inside your breath is the most precious treasure. Érezd, hogy a lélegzeted mélyén a legértékesebb kincs van. And you will only find this treasure if you focus exclusively on your breath. És hogy ezt a kincset csak akkor találhatod meg, ha kizárólag a lélegzetedre figyelsz. The moment you think some other thought or are distracted by something else, you are veering away and you will never find this treasure. Abban a pillanatban, ha valami más dologra gondolsz, vagy valami egyéb dolog elvonja a figyelmedet, akkor eltérsz az útról, és sose fogod megtalálni ezt a kincset. So be very strict with yourself. Focus absolutely on the breath and nothing else. Ezért légy magaddal nagyon szigorú, és abszolút csak a lélegzetedre majd figyeljél, és semmi másra. Our breathing connects us
with every other living being on this planet. Lélegzetünk összeköt minket minden egyes élőlénnyel ezen a földön. All human beings, all over the world, we are all breathing the same air. Az összes emberi lény kereke világon ugyanazt a levegőt lélegzi. Not only all humans, but all animals and even all the plants. We are breathing the one breath. És nem csak minden ember, hanem minden állat is, sőt minden növény ugyanazt az egy lélegzetet lélegzi. So as you breathe in and breathe out, feel that you are not only breathing for yourself. Tehát, hogy be- és kilélegzel, érezd, hogy nem csupán saját magadnak lélegzel. You are breathing on behalf of all of humanity. You are breathing on behalf of the entire planet. Az egész emberiség nevében lélegzel, az egész bolygó nevében. Feel that the whole planet Earth is deep inside your heart, and your breath is sustaining the life breath of the entire planet. Érezd, hogy az egész földbolygó ott lakozik a szívedben, és a lélegzeteddel az egész bolygót táplálod. And since you are breathing on behalf of the entire planet, feel that you are now making a new creation. És mivel az egész bolygó nevében lélegzel, érezd, hogy egy új teremtést alkotsz. And your creation will be perfect. És a teremtésed tökéletes lesz. So as you breathe in the qualities that are most important for a perfect creation. Ezért, amikor belélegzel, lélegezzed be azokat a tulajdonságokat, amik a legfontosabbak egy tökéletes teremtéshez. Breathe in 3 qualities that our world lacks, that a perfect world most needs. Lélegezzetek be 3 olyan tulajdonságot, amit a jelenlegi világunk hiányol, és amihez feltétlen szükség van egy tökéletes világban. Three qualities that are most essential to a perfect world. 3 olyan tulajdonságot, ami a legalapvetőbb egy tökéletes világhoz. 3 qualities that we all most desperately need. 3 tulajdonságot, amire mindannyiunknak borzasztó nagy szüksége van.
Now we're going to pause this exercise. Most megállítjuk ezt a gyakorlatot. Hold those three qualities in your heart. Szívetekben őrizzétek meg ezt a három tulajdonságot. And open your eyes. És nyissátok ki a szemeteket. So what three qualities did you breathe in? Mi volt az a három tulajdonság, amit belélegeztetek? Emptiness, nothingness. Üreség, semmiség. Honesty, emotional respect, ability to form conditional love. Translate that in reverse. Őszinteség, kölcsönös tisztelet, és ugye az unconditional love, ugye A feltétlen feltétlenül szeretetre való képesség. Let's have a few more. Még egy párat, hogy hallgatnánk. A hálát, a szeretetet és az alázatot. Gratitude, love and humility. Beautiful. Őszintesség, becsületesség és segítőkészség. Sincerity, honesty and helpfulness. Excellent. Okay, just three more. Még párban. Oké, szeretet, tisztelet és megértés. Love, respect and understanding. Tisztaság, boldogság és szeretet. Purity, happiness and love. Empátia, türelem és feltétlenül szeretet. Empathy, patience and unconditional love. Szeretet, tisztaság, hála. Love, purity and gratitude. Szeretet, béke, egészség. Love, peace and health. Well, Hungarians are very loving people. Magyarok nagyon szeretőek. Perfect. Tökéletes. So you just answered my first question. Tehát az első kérdésemet megválaszoltátok. Do you remember what my first question was? Emlékeztek, mi volt az első kérdésem? It was, what do we most need in life? Ugye az volt a kérdés, hogy mire van leginkább szükségünk az életben. All of the answers which you gave have something in common. Minden válasz, amit adtatok, az bizonyos tekintetben van valami közös. We have done this exercise in many countries and many cultures around the world. A világszerte több országban és különböző kultúrákban föltettük ezeket a kérdéseket. And you'll be happy to know that everyone, no matter what culture, no matter what country, no matter what language, everyone gives the same answers. És örömetekre szolgálhat, hogy mindenki
országtól és kultúrától függetlenül ugyanezeket a válaszokat adta. There are always three qualities which come in the top 5. Mindig van 3 tulajdonság, ami az első 5-ben feltétlenül benne van. Peace, Béke, which wasn't so popular here, ami nem annyira népszerű, but in most places it's more popular. de mégis. Love, which was very Szeretet, popular ami here, itt nagyon népszerű, and happiness és boldogság, or satisfaction. vagy elégedettség. Okay with those three? Rendben vagyunk ezzel a 3-mal? Of course, there are many more: tolerance, patience, and many other qualities that are very important. Persze van még számos tulajdonság, például a türelem, vagy a tolerancia, ami szintén nagyon fontosak. How would you describe these qualities? Hogy határoznánk meg ezeket a tulajdonságokat? They're not material. Ezek nem anyagiak. They're not to do with money. Semmi közük a pénzhez, They're not to do with power. semmi közük a hatalomhoz. So what type of qualities are peace and love and happiness? Hát miféle tulajdonságok a béke, a szeretet és a boldogság? What type of qualities are these things which we all agree the world most urgently needs? Hogy miféle tulajdonságok ezek a tulajdonságok, amikben mindannyian egyetértünk, hogy a világnak égető szüksége van rá. They are all spiritual qualities. Ezek mind spirituális vagy lelki tulajdonságok. Now, these answers tell us two very important things. Ezek a válaszok 2 nagyon fontos dolgot mondanak nekünk. They tell us, first of all, that the world is lacking in spiritual qualities. Először is azt mondják, hogy a világban hiányoznak a spirituális tulajdonságok, Which is something we already know. amit persze már tudunk, But they tell us something more important about ourselves. de valami még fontosabbat mondanak el saját magunkról. Why do we, every one of us, why do we list as the most important things in life, why do we list spiritual qualities? Hogy mi mindannyian miért lelki tulajdonságokat határozunk meg, mint a legfontosabbak az életben. What does that tell us about who we are? Mit mond ez arról, hogy kik is vagyunk mi? We are spiritual beings. Spirituális vagy lelki lények vagyunk. We may act as though we are not spiritual beings. Tehetünk úgy, mintha nem lelki lények lennénk. We may pretend that we are not spiritual beings. Tethetjük, hogy nem azok vagyunk, But we're only fooling ourselves. de csak áltatjuk magunkat. The one inescapable truth of our being on earth is that we are first and foremost spiritual. Az első és legfontosabb, tagadhatatlan tény abban, hogy itt vagyunk a Földön, hogy elsősorban és leginkább is spirituálisak vagyunk. As a plant yearns for the sunlight, Ahogy egy növény vágyakozik a napsugárra, as an animal yearns for food, ahogy egy állat vágyik a táplálékra, so we yearn for peace and love and happiness. úgy vágyunk mi a békére, a szeretetre
és a boldogságra. But we spend most of our life, most of our time, most of our energy focused on material pursuits. Mégis az életünknek a legnagyobb részét, a legtöbb energiánkat, a legtöbb időnket az anyagi dolgokra koncentráljuk. And we wonder why we are unhappy. Így nem csoda, hogy miért is vagyunk boldogtalanok. We wonder why we have no peace. És nem értjük, hogy miért nincsen békénk. We wonder why we are stressed and confused. Nem értjük, hogy miért vagyunk stresszesek és zavarodottak. Because we are not facing the most significant truth about ourselves. Mert nem nézünk szembe a ránk vonatkozó legalapvetőbb igazsággal. Just as our physical body needs water and food, Épp úgy, ahogy a fizikai testünknek szüksége van a vízre és a táplálékra, so our inner being, our inner awareness needs spiritual food, which is meditation. ugyanígy a belső lényünknek, a belső tudatosságunknak szüksége van spirituális táplálékra, ami nem más, mint a meditáció. Once we recognize this truth and start a daily practice of meditation, Ha egyszer felismerjük ezt az igazságot, és elkezdjük naponta gyakorolni a meditációt, all the questions of our life are answered. az életünk minden kérdésére választ kapunk. All the problems of our existence are resolved. Létezésünk minden problémája megoldódik. And all our inner capacities come to the fore. És minden belső képességünk felszínre jön. Not all at once, but little by little. Nem egy csapásra, hanem apránként. So this evening is just an introduction to meditation. Tehát ez a mai este, ez csak egy bevezető a meditációba. But in a few weeks from now we will have another course which will be much more extensive. De néhány hét múlva lesz egy újabb tanfolyam, ami sokkal terjedelmesebb lesz. And Michelle will tell you all the details. Hát a részletek a tanfolyamokról. Egyrészt lesz egy nagyon szép koncert, egy meditációs zenei, vagy spirituális zenei koncert. Aki még nem jelentkezett be, vannak szórólapok, erre be kell jelentkezni, mert el szoktak fogyni a helyek. És közvetlenül a koncert utáni héten jön egy újabb előadó, aki egy hosszabb tanfolyamot is fog tartani. A koncert az május 7-én lesz itt Budapesten, és 8-ától hát az olyan hétfő, kedd és csütörtök pénteken lesz ugyanitt egy ilyen 4 alkalmas tanfolyam a meditációról. Igen, az előadó Brazíliából jön. És nem tudom, ha valaki nem kapott szólalapot, akkor kint az asztalon még talál. Okay. So let's go back to our breathing exercise. Térjünk vissza a légzőgyakorlatunkhoz. We said we were pausing, Azt mondtuk, hogy megállítottuk, so we better get back to it. most visszatérünk hozzá. Between now and this next meditation course in a few weeks, Mostantól a következő tanfolyam kezdetéig, ebben a néhány hétben, which I strongly encourage you to do this course. nagyon arra bátorítalak benneteket, hogy ezt a tanfolyamot szintén csináljátok végig. You can prepare yourself by practicing this exercise 5 minutes every morning.
de erre a tanfolyamra még fölkészültek avval, hogy minden reggel 5 percig gyakoroljátok ezt a gyakorlatot. Just sitting still, sitting straight, breathing and counting. Csak annyit, hogy nyugodtan ültök felegyenesedve, és lélegeztek és számoltok. 5 minutes. Csak 5 percet. Simple. Egyszerű. Every morning. Minden reggel. And then when the next course starts, you will have a head start. És amikor a következő tanfolyam elindul, akkor már előnnyel indultok. It's the best preparation, the inner preparation for the meditation course. And you'll find that you'll gain much more from the course if you have done this preparation exercise. Ez a legjobb felkészülés, egyfajta belső felkészülés erre a meditációs tanfolyamra, és sokkal többet nyerhettek a tanfolyamból, hogyha ezt előtte végigcsináljátok. Okay, back to where we were. Sitting up straight, eyes closed. Egyenesen ülünk, behúnyjuk a szemünket. Now, instead of counting, let's choose one of those qualities that we most need, and that is peace. A számolás helyett most válasszuk az egyik legszükségesebb tulajdonságot, legyen ez a béke. Imagine that you are breathing in peace from the atmosphere around you. Képzeljétek el, hogy békét lélegeztek be körülöttetek levő légkörből. Inside your heart you have a vessel, an empty vessel. A szívetekben van egy tartály, egy üres tartály. And the peace that you are breathing in through your nostrils is flowing into this vessel and gradually filling it with peace. És a béke, amit az orrotokon át belélegeztek, befolyik ebbe a tartályba, és fokozatosan feltölti. And as you breathe out, you will breathe out the opposite of peace. És ahogy kilélegzel, a béke ellentétét lélegzed ki. Any stress, tension, and restlessness, you breathe these things out and they disappear. Bármi feszültség, stressz vagy nyugtalanság van benned, azt kilélegzed, és azonnal el is tűnik. Consciously let go of the tension and let it flow out with your outgoing breath and never to return. Tudatosan engedd el a feszültséget, hagyd, hogy kiáramoljon belőled, és sose térjen vissza. Soon you will have breathed out all the stress, and now you are breathing in peace and breathing out only peace. Hamarosan minden feszültséget kilélegzel magadból, és innentől kezdve békét lélegzel be, és békét lélegzel ki.
And now the peace extends from that inner vessel, it's overflowing, and the peace is flowing throughout your whole being, from the crown of your head to the soles of your feet. És most a béke tovább terjed a belső tartályból, túlcsordul, és feltölti az egész lényedet, a talpattól a fejed búbjáig. You are swimming in a sea of peace. A béke tengerében úszol. Beginningless and endless peace. Kezdet és vég nélküli békében. Your whole being is saturated in peace. Teljes lényed telítődött békével. Feel that you are the ocean and you are at the bottom of the ocean where all is absolute stillness and silence and fathomless peace. Érezd, hogy magad vagy az óceán, és az óceán mélyén vagy, ahol minden mozdulatlan, mérhetetlen, mélységes béke. And the peace that is in the depths of the ocean is the source of its power. És az óceán mélyén rejlő béke az óceán erejének a forrása. Wherever there is instability, uncertainty, there is always weakness. Ahol ingatagság van és bizonytalanság, ott mindig gyengeség is van. Only in true peace abides real power. Csak a valódi békében rejlik igazi hatalom. Feel the peace from your heart radiating through your mind, your emotions, and your entire physical presence. Érezd, hogy a szívedben rejlő béke kiragyog az elméden át, az érzelmeiden át, és a teljes fizikai lényeiden át. You are an ocean of calm and poise. A nyugalom és a mozdulatlanság óceánja vagy. Nothing can affect you or disturb you. Semmi nem lehet rád hatással, és nem zavarhat meg. For your inner peace is the one reliable reality of your existence. Mert belső békéd a létezésed egyetlen megbízható alapja.
Now gather all the peace that you have experienced. Most gyújtsd össze az összes békét, amit megtapasztaltál. And feel that deep inside your heart you have a safe. És érezd, hogy a szíved mélyén van egy páncélszekrényed. And feel that you're pouring all that inner peace into that safe. És az összes békét, amit összegyűjtöttél, beöntöd ebbe a páncélszekrénybe. So whenever you need any peace, you know where you have stored it. És amikor szükséged lesz egy kis békére, akkor tudod, hogy hova raktároztad el. You know it is always there, ready at your disposal. Tudod, hogy mindig ott van, és a rendelkezésedre áll. And when you're ready, open your eyes again. És ha készen állsz, újra nyisd ki a szemedet. And please raise your hand if you feel more peaceful or calmer now than 1 hour ago. Emeljétek fel légy a kezeteket, ha most békésebbnek vagy nyugodtabbnak érzitek magatokat, mint egy órával ezelőtt. Okay. Down. So remember that peace was one of the qualities that we agreed that everyone needs most desperately. Tehát ne felejtsétek el, hogy a béke az egyik olyan tulajdonság, amiben egyetértettünk, hogy mindenkinek égető szüksége van rá. Along with love and happiness. Ugyanúgy, mint a szeretetre és a boldogságra. And now we all put our hand up and said, yes, we feel more peaceful. És most mind föltettük a kezünket, és azt mondtuk, hogy igen, békésebbnek érezzük magunkat. So this precious quality of peace Tehát ezt az értékes béke tulajdonságot, more precious than gold, ami értékesebb, mint az arany. where has it come from? Ez honnan ered? The peace we now feel that we were not feeling an hour ago, where has it come from? Ez a béke, amit most érzünk, és amit egy órával ezelőtt nem éreztünk, ez honnan fakad? Did it come from outside the room? Ez a termen kívülről jött? Maybe you can point to where it has come from. Let's do that. Tehát oda mutathattok, ahonnan fakadt. Csináljuk így. Okay. Everyone's pointing at a particular place Mindenki egy bizonyos helyre mutat. in themselves. Right. So it has come from inside my shirt somewhere. Tehát innen jön valahonnan az ingem alól. The main thing is it's come from within us. A lényeg, hogy belülről fakad. So we've just answered the second question. Tehát a második kérdést is megválaszoltuk éppen. First question was what do we most need in life? Első kérdés az volt, hogy mire van leginkább szükségünk az életben. Answer, peace, love, happiness. A válasz béke, szeretet és boldogság. Second question,
where can we find these things? A második kérdés pedig, hogy hol találjuk ezeket a dolgokat. Answer, within. A válasz pedig, hogy belül magunkban. And we can only find them within. És csak magunkban találhatjuk meg. Why? Miért? Because these are spiritual qualities, and the spiritual qualities live in the spiritual realm. Mert ezek lelki tulajdonságok, és ezek a lelkünk birodalmában élnek. And where is the spiritual realm? És hol van ez a lélekbirodalom? It's not in the sky. Nem az égben van. It's not in the church. Nem a templomban. It's here, within you and I. Itt van benned és bennem. We are the spiritual realm. Mi magunk vagyunk a spirituális birodalom. You don't have to read books to enter the spiritual realm. Nem kell könyveket olvasnod, hogy lélekbirodalmába lépj. You don't have to stand on your head and perform rigorous disciplines. Nem kell a fejedre állnod, és mindenféle szigorú gyakorlatokat végezned. You don't have to chant mantras and shave your head. Nem kell mantrákat ismételned, és leborotválni a hajadat. You just need to go within. Csak belülre kell merülnöd. Sincerely. Őszintén. Urgently. Sürgősen. And with a genuine inner cry. És valódi belső sírással. If we yearn for something intensely enough, we will always find it. Ha elég erősen vágyakozunk valamire, akkor azt mindig megtaláljuk. The only reason we are not happy, the only reason we do not have inner peace, is we do not yearn for these things. Az egyetlen oka, hogy nem vagyunk boldogok, hogy nem találunk belső békét, hogy nem igazán vágyakozunk ezekre. We don't give ourselves to the search. Nem adjuk bele magunkat ebbe a kutatásba. We live in a society of instant coffee. Mert az instant kávé társadalmában élünk. We expect we just push a button and we'll get the result. Azt várjuk, hogy csak megnyomjuk a gombot és megkapjuk az eredményt. Just click on the link and you'll get the answer. Kattintsunk a hivatkozásra és megjön a válasz. Well, meditation doesn't quite work like that. Hát a meditáció nem egészen így működik. But we do know how it works. De tudjuk, hogy hogy működik. Meditation works the same way that a baby gets fed. A meditáció pont úgy működik, ahogy egy csecsemőt táplálunk. How does a baby get fed? Hogyan tápláljuk a csecsemőt? The baby does one crucial thing. A csecsemő egy nagyon fontos dolgot tesz. The baby cries. Csecsemő sír. And the mother has no choice but immediately to come and feed the baby. És az anyának nincs más választása, mint hogy azonnal szalad, hogy megetesse a gyermekét. If we have that same sincerity that the baby has, Ha ugyanolyan fajta őszintességünk van, mint ami a csecsemőnek megvan, that same intensity, that same urgency in our inner cry, ugyanaz a fajta intenzitása és sürgőssége a belső sírásunknak, which we can have and we must have, amivel rendelkezhetünk és kell is, hogy rendelkezzünk, then our inner cry must be answered by our own soul. akkor ezt a belső sírást a saját lelkünknek meg kell válaszolnia.
Our soul is the source of all peace, all love, all light, all delight. Mert a saját lelkünk a forrása minden békének, minden szeretetnek, minden fénynek, minden gyönyörnek. And yet we are strangers to our own soul. Mégis számunkra a saját lelkünk idegen. Simply because we do not cry for the soul's light, for the soul's love, for the soul's peace. Pusztán azért, mert nem sírunk a lélek fényéért, a lélek szeretetéért, a lélek békéjéért. The path of meditation and spirituality is the simplest path imaginable. A spiritualitás és a meditáció útja az elképzelhető legegyszerűbb út. The only requirements are that we practice and we cry. Az egyedüli követelmény, hogy gyakoroljunk és sírjunk. So from tomorrow, put aside 5 minutes every morning. Tehát holnaptól kezdve tegyetek 5 percet minden reggel félre. Don't wait for tomorrow. You're wearing a t-shirt which says, don't worry about tomorrow. So don't wait for tomorrow. Start tonight. És ne is várjatok holnapig, te is itt egy olyan pólót viselsz, hogy ne aggódj a holnapon, ne várj a holnapig, kezdjétek ma este. 5 minutes before you go to bed tonight. 5 percet lefekvés előtt. And then again tomorrow. És aztán reggel megint. And every day. Minden nap. Just as we feed our body every day, we must feed our soul. Ahogyan a testünket is minden nap tápláljuk, a lelkünket is táplálnunk kell. And if you make a habit of feeding your soul, you will make the most valuable, reliable friend in this life. És hogyha szokásotokká teszitek, hogy a lelket tápláljatok, akkor a legmegbízhatóbb, legközelébb barátra tesztek szert ezzel. Because our soul is actually desperate to feed us with peace and light and love. Mert a lelkünk nagyon is szeretne minket táplálni békével, szeretettel és fénnyel. But we are spending all our time looking everywhere else in the outer world for happiness. De minden időnket avval töltjük, hogy mindenfelé, másfelé, a külső világban keressük a boldogságot. So give your soul 5 minutes a day. Tehát adjatok naponta 5 percet a lelketeknek, And your soul will reward you beyond your wildest imagination. és a lelketek a legbátrabb és elszálltabb képzeleteteken túl is megjutalmaz benneteket. We all live in the spiritual realm 24 hours a day. Mindannyian a lélek birodalmában élünk napi 24 órát. We came from the spiritual realm and we shall return to the spiritual realm. A lelki birodalomból jöttünk, és oda fogunk visszatérni. We are naturalized citizens of the spiritual realm. A lélek birodalmának vagyunk a természetes polgárai. But we are acting like refugees. We are acting like strangers in our own country. De valamiért úgy viselkedünk a saját országunkban, mint a menekültek. We are pretending that we are just our mind, just our thoughts, just our emotions, just our desires. Úgy teszünk, minthogyha csak az elménk lennénk, a gondolataink, az érzelmeink, a vágyaink. But our thoughts, emotions and desires are like the froth on the surface of the waves on the sea. De a gondolataink, az érzelmeink és a vágyaink annyit tesznek csak, mint a hab a tengernek a felszínén. They are constantly changing, constantly disappearing.
állandóan változnak és folyton eltűnnek. Our soul's peace and light and love is the depths of the ocean. A lelkünk békéje, fénye és szeretete pedig az óceán mélye. That's our true address. That's where we truly live. Ez a mi valódi lakcímünk, itt lakunk igazából. So we need to make the acquaintance of our soul. We need to practice that friendship, to develop that friendship. Tehát meg kell ismerkednünk a lelkünkkel, és ki kell alakítanunk ezt a barátságot vele. Don't be afraid that if you start meditating 5 minutes a day, you will end up meditating 24 hours a day. Ne aggódjatok azért, hogyha elkezdtek naponta 5 percet meditálni, akkor odajutok, hogy majd 24 órát meditáltok naponta. You will not go crazy. Nem fogtok megbolondulni. You will not turn into a freak. Nem lesztek ilyen furamókusok. Because everything you will discover in your meditation is 100% natural. Mert minden, amit a meditációban felfedezhettek, az 100%-ig természetes. And 1000% good. És 100%-ig jó. And 1,000,000% satisfying. És 1,000,000%-ig beteljesítő. When you are in a state of real meditation, it's actually the most natural state of pure being. Amikor valódi meditációban vagy, az valójában a legtermészetesebb állapota a létednek. I don't want to give away all the secrets tonight. Nem akarom az összes titkomat elárulni ma este. The best thing is you start your practice now. A legjobb, ha most elkezdétek a gyakorlást. Then when my colleague Anurag from Brazil is here in a few weeks' time, és akkor, mikor a kollégám Asirvágy Brazíliából pár hét múlva megérkezik, and you will be able to enter more fully, more deeply into the course that he will present. és akkor teljesebben és mélyebben be tudtok lépni abba a tanfolyamba, amit majd ő ad. But you will hit the ground running. It's an expression. You will hit the ground running. And you get a running start. Vagy így ilyen futó rajta tudtok indulni. Nem helyből. If that makes sense. Oops. So if anyone has any questions, now's the time. Bárkinek kérdése van, most lehetne feltenni. You better ask him, Gary. I do practice for a longer time, but still I cannot be that honest with myself and that deep when I had a great loss. After the great loss, I could do that. Like I could be so deep. But nowadays I cannot be that motivated. Tehát, hogy már régebb óta gyakorlom a meditációt, de nem tudok olyan őszinte lenni benne, mint egy nagyobb veszteség után, mert akkor nagyon motivált voltam, de most már nem annyira. Yes, you can. This is how. Because you have the single most important qualification, and that is sincerity. Igenis tudsz, és mégpedig azért, mert megvan az egyetlen legfontosabb képesítésed hozzá, ez pedig az őszintességed. Anyone who admits that they are not going deep enough knows that they can go deeper and therefore will.
Bárki, aki elég őszinte ahhoz, hogy kimerje mondani, hogy nem elég őszinte, az tudja, hogy mehetne mélyebbre is, és ezért fog is. Everyone is here because we're slightly unhappy. Mindannyian azért vagyunk itt, mert egy kissé boldogtalanok vagyunk. Everyone is here because we know that there's something more to grasp in life. Mindannyian azért vagyunk itt, mert tudjuk, hogy van az életben valami több, amit megragadhatnánk. If we were completely fulfilled, we wouldn't waste our Friday night to come out to this talk. Hogyha teljesen beteljesültek lennénk, akkor nem jönnénk ide péntek este, hogy meghallgassuk ezt a beszédet. So that awareness is called aspiration. That is the inner cry. Ezt a fajta tudatosságot, ezt nevezzük törekvésnek, ez az a belső sírás. An aspiration is actually the voice of our soul. A törekvés az valójában a lelkünknek a hangja. Our soul doesn't speak to us in English or Hungarian. A lelkünk nem angolul vagy magyarul beszél hozzánk. Our soul speaks to us in waves of yearning. A lelkünk ilyen vágyakozások hullámán keresztül beszél hozzánk. Our soul speaks to us through glimpses of beauty. A lelkünk a szépségnek a megpillantásán keresztül beszél hozzánk. When you see a glorious sunset and you go, ah! Mikor meglátunk egy gyönyörű naplenyugtát, és azt mondjuk, hú! When you listen to a sublime piece of music and you feel yourself floating in another world of perfect harmony. Amikor valami kifilmolt zenét hallunk, és úgy érezzük, hogy egy teljesen más világban, a harmóniában lebegünk. Or when you see the smile of a small child. Vagy hogy egy kisgyerek mosolyát látjuk. And you're overwhelmed with a sense of perfect love. És elönt minket a tökéletes szeretet érzése. Or perhaps you're running through the forest and you just feel that you could run forever, that you have limitless energy. Vagy például futsz keresztül az erdőn, és úgy érzed, hogy örökké tudnál futni, mert korlátlan energiád van. Or sometimes we're just seized with a sense of unexplainable happiness. Vagy egyszerűen csak elragad minket a megmagyarázhatatlan boldogság érzése. We all experience these moments in life when we feel connected to something vaster, something deeper, something mysterious, something beyond. Mindannyian érzünk ilyen pillanatokat az életünkben, amikor azt érezzük, hogy kapcsolódunk valami misztikushoz, valami hatalmashoz, valami megfoghatatlanhoz. These moments are glimpses of our true self. Ezek a pillanatok, ezek pillantások a valódi önmagunkra. Hold on to these moments because they are real. Kapaszkodjatok meg ezekbe a pillanatokba, mert ezek nagyon is valódiak. Expand them. Terjesszétek ki ezeket. Cultivate them. Neveljétek őket. And you will find that they become more and more your living reality. És meglátjátok, hogy ezek egyre inkább az élő valóságotokká válnak. Now when you're practicing 5 minutes every day, not every day is going to be so blissful. Ha minden nap gyakoroltok 5 percet, persze nem lesz minden napotok ilyen gyönyörteli.
Not every day do you eat at the finest restaurant. Nem minden nap esztek a legjobb étteremben. Some days you eat dry, boring food. Vannak napok, amikor száraz, unalmas ételt esztek. Well, I know I do. Legalábbis én így teszem. But I do eat every day. De minden nap eszem. It's the same with our meditation. Some days your practice will be not so inspiring. És ugyanígy van a meditációval, és lesznek napok, amikor a gyakorlásotok nem lesz olyan inspiráló. But it is very, very important to maintain the regularity and the discipline of the practice. De nagyon-nagyon fontos, hogy fenntartsátok a gyakorlásnak a rendszerességét és fegyelmét. Because every day is building and making you stronger. Mert minden nappal épültök és erősödtök. And as your meditation practice expands, which it must, És ahogy a meditációs gyakorlásotok kiterjed, ahogy ennek mindenképp kell is, you'll find that your meditation practice develops a magnetic pull of its own, like a gravitational force. akkor meglátjátok, hogy a meditációs gyakorlásnak lesz egyfajta vonzása, mint a gravitációnak. And your meditation practice will draw you into the spiritual realm. És a meditációs gyakorlátok bevonz titeket a lelki világba. If you look at the sun many times during the day, you'll see the sun in your dreams at night. Hogyha napközben sokszor ránéztek a napra, akkor éjjel az álmotokban is látni fogjátok a napot. So practicing our meditation is like looking at the sun repeatedly. És az a meditációs gyakorlás is olyan, mint az ismételt napranézés. To the point where it becomes a part of our life. Meditation, the soul, the depths of our being come to embrace us. Eljutunk oda, hogy egy idő után a lényünk részévé válik. És ez a meditáció, ez mint egy átölel minket. So to come back to your question, Visszatérjünk a kérdésedre. the very fact that you are aware that you can go deeper, Maga az a tény, hogy tisztában vagy vele, hogy mehetnél mélyebbre is. that awareness itself is that magnetic pull calling to you. All you have to do now is listen to that call and follow it. Ez maga az a mágneses vonzás, ami hív téged, és semmi más teendőd nincs, mint hogy hallgatsz rá. There are many, many people who are not hearing that call. Rengeteg ember van, aki nem hallja ezt a hívást. There are many people out there in the world who appear to be satisfied with the material existence. A tágas világban rengeteg ember van, aki elégedett az anyagi létezéssel. Perhaps we were also satisfied yesterday, or 10 years ago, or 20 years ago. Talán mi magunk is elégedettek voltunk vele tegnap, vagy 10 éve, vagy 20 éve. But the moment you become aware that there is a deeper realm, and that it is our natural realm, then we have no choice but to follow that call. De amikor ráébredünk, hogy van egy belső világ, és hogy ez a mi természetes világunk, akkor nem tehetünk mást, mint hogy követjük ezt a hívást. Because the greatest loss Mert a legnagyobb veszteség, that most of us, well, we've all experienced, but most of us are not even aware of, amin többségünk nincs is tisztában, is the loss of connection with our own soul. az a saját lelkünkkel való kapcsolat elvesztése. It's like a little baby losing its parents.
Ez olyan, mint amikor egy csecsemő elveszti a szüleit. But fortunately, our soul has not forgotten us. De szerencsére a lelkünk nem feledkezett meg rólunk. So all we have to do is cry for the soul. Tehát nincs más teendőnk, mint hogy sírjunk a lelkünkhöz. Our soul has nothing better to do than come to our support, to our protection, to our fulfillment. A lelkünknek nincs jobb tennivalója, mint hogy jöjjön és a segítségünkre és a támogatásunkra legyen. So if we face our soul several times a day the way we look at the sun, Tehát, hogyha szembenézünk a lelkünkkel naponta többször, ahogy a napra is nézünk, then you'll find your soul appearing in your dreams. akkor meglátjátok, hogy a lelketek megjelenik az álmotokban. You will start to see your soul reflected everywhere around you. Azt látjátok, hogy a lelketek tükröződik mindenben körülöttetek. Because as we change within, so the world changes around us. Mert ahogy belül változunk, a körülöttünk levő világ is változni fog. The more love you find in your own heart, the more you will see and feel love everywhere. Because in truth, the universe is nothing but love. Mert minél több szeretetet találsz magadban, annál több szeretetet fogsz látni magad körül mindenütt, hiszen a világegyetem semmi másból nem áll, mint szeretetből. The more beauty and joy you experience in your heart, the more you will see beauty and joy all around you. Minél több szépséget és örömet tapasztalsz meg a szívedben, annál több szépséget és örömet fogsz látni magad körül. So meditation not only transforms us from within, it transforms the entire world without. Tehát a meditáció nem csak minket változtat meg belül, hanem megváltoztatja az egész világot is körülöttünk. If you don't believe me, Ha nem hisztek nekem, prove me wrong. bizonyítsatok be magatoknak. The only way you can prove me wrong is to practice meditation every day for a year. Csak úgy bizonyíthatjátok, hogy nincs igazam, ha egy éven át minden nap gyakoroljátok a meditációt, Sincerely, őszintén, with an intense inner yearning, nagyon erős belső vágyakozással, and by then you will have long given up trying to prove me wrong. és ha ezt így csináljátok, már rég letesztek arról, hogy bizonyítsátok, hogy nincs igazam. Because meditation will utterly transform your life. Mert a meditáció teljesen meg fogja változtatni az életeteket. It will absolutely answer all your questions and solve all your problems. Teljesen megválaszolja minden kérdéseteket, és megoldja minden problémátokat. On one condition, Egy feltétellel, that you practice. ha gyakoroltok. So on that note, I think we'll wrap it up tonight. Ezzel szerintem be is fejezhetjük a mai estét. My gratitude to Emmy Shaw, the world's best translator. And I believe there are these handouts, so take one and sign up for the next course. Igen, kint az asztalon még vannak szórólapok, ha valakinek nincs, és vannak még könyvek, azokból is lehet nézelgetni, vásárolni meditáció témájában. Thank you very much. Köszönjük szépen!